Két bizalomhiányos ember, akiknek egy kicsit meg kell nyílniuk. Mi rossz sülhet ki belőle? Tudod, mi rossz sülhet ki abból, ha megnyílsz valakinek? Kérlek, mondd el. Jól van. Elmondom. Daniel igazán intelligens, szociális, nagyon elkötelezett. És mi közel álltunk. Szóval összejöttünk. Dúlt a szerelem, aztán jött a házasság és a gyerek. Bár nem ez volt a sorrend. És aztán ott álltunk, fiatalon, egy babával. Aztán húztuk az igát, Daniel hasított a munkában. Végre megnyílt a galériám is. Easy suliba járt. De kialakult egy távolság. Tudtuk, hogy ez egyre jobban nő. De én úgy gondoltam, ez normális. Normális. Érted? A tündérmesének vége, nőj fel. És egy este, kb. 3 évvel ezelőtt. Elmentünk vacsorázni a munkahelyi brancsával, és én lelkesen lovagoltam valami béna pletykán valakiről, akit mindannyian ismertünk, aki megcsalt valaki mást. És akkor beállt a csönd. Ismered azt az érzést, amikor belépsz egy helyiségbe, és tudod, hogy az előbb mindenki rólad beszélt? És akkor ránéztem Danielre, de ő nem nézett rám. Nem tudta megtenni, és szóval hazajöttünk, kifizettük a babysittert, és rákérdeztem. Azt mondta, a neve Éva. Aki egy ügyvédjelölt volt az irodájában. Ami a legjobban felpaprikázott, hogy annyira kedves voltam hozzá. Azt mondtam, elfelejtem. Felajánlottam, értünk. A családért, a család jólétéért, hogy az emberek követnek el hibát, és elnézem. Megbocsáttuk. De azt mondta, hogy ő nem mond le róla. Meg azt, hogy szerelmes. Aztán pedig csendesen elment. Szóval tapasztalatom szerint az rosszul sülhet el, ha megnyílsz valakinek.